Vajon tudják-e önök, hogy mit jelent a toboz, mint szimbólum? Akár hiszik, akár nem, a toboz az azt jelenti, hogy ébredő magok. Milyen érdekes a történelem vihara, és nem figyeltünk oda. Ezt a szimbólumot megtaláljuk az inkáknál, megtaláljuk Egyiptomba, és megtaláljuk a világ számtalan országába, és akármilyen érdekes. A Vatikánban is van egy óriási toboz. Vajon mit szimbolizál ez? Hát én elárulom önöknek. Ha ez a tobozmirigy, ami az emberi lényben aktív, akkor kapcsolatot tud teremteni az égi világgal. Kapcsolatot tud teremteni azzal az óriási, erős, szeretetteljes minőséggel, ami megmentheti az emberek világát. Ezért kell aktivizálni. Ezért kell örülni az ébredő magoknak. Tájki, az őstudás, amely csillagokból került a földre. A régi ember tudta a világ hármasságát. Ismerte a világ közepét. Az ármány kiszakadt a középpontból, és a harmónia törvénye alapján létrehozta az illúzió világát is. Így létrejött a hármasság elve. Az átlagember egy teremtett álvilágban él. Ez az illúziók világa. Aki ellentétként éli meg a világot, az fél elemben él. Pedig az ember nem szenvedésre született. Megélése és működtetése érdekesebb és hasznosabb bármi beszűkült dogmánál. A megvilágosodott ember megérti, hogy az ellentétes erők nem harcban, hanem harmóniában vannak egymással, és így hozzák forgásba az univerzumot. Mai világunkban Tesla újra felismerte, hogy aki a két ellentétes pólus tudatosan irányítja, az forgásba hozza a középpontot, a tengelyt. Ez a nullponti energia. Aki megvilágosodik, az felébred, és tudatossá válik. Az tudja az ellentéteket harmóniába olvasztani. Ez az egység. A tudat egységével újra programozhatja az illúziórabságban szenvedő embert. Energiapályák hálózzák be testünket és az egész világ mindenséget. Minden mindenkivel kapcsolatban áll. Téves, káros információk ugyanúgy hatnak a testre és mindenre. A testben ezek blokkokat, gátakat okoznak, amik betegségek, daganatok kialakulásához vezetnek. Figyeljük meg Jézus késztartását, ahogy rákapcsolódik az ellentétes erőkre, hogy semlegesítse azokat, majd a kiáradás fényével feltöltse. Ez a csoda fizikája. Ilyen egyszerű lenne? Természetesen. Aki ráhangolódik a természetre, annak egyszerű, hiszen a megtévesztett ember bonyolítja csak a saját és mások életét.
A tudatosságot elérő ezeket a negatív energiákat tudja blokkolni. Ez az energiazállat. Ez blokkolható a fizikai testen, vagy az aurán is, akár távolról is. Ezt követően lehet kijavítani, újra programozni, hogy a szervezet újra normálisan működjön. Harmóniában a világ mindenséggel. Az energiazállat fizikai vagy mentális érintése is bekapcsolható. Az energiazállat gyakorlásának leghatékonyabb módja a védelem elsajátítása, hiszen egy agresszor megfékezése nem csak hatékonyságot demonstrálja, hanem az önbizalmat is növeli. Így a mindennapok harcában is eredményes lehet a szellemharcos. Ezután már gyerekjáték egy betegség blokkolása, kijavítása. Szép jó napot kívánok, ez ismételten az Ébredő Magok adása, és ahogy bevetítettük önöknek ezt a kis kezdőfilmet, engedjék meg nekem, hogy bemutassam Szkíta Pap Miklóst, mert őt hívtuk el a stúdióba, aki igazán varázslatokra és csodákra képes. Szeretettel köszöntelek, Miklós, örülök, hogy végre sikerült találkoznunk, és ami engem igazán érdekel, ez egy olyan csoda, amit te képviselsz. Ha pár szóban megpróbálnád itt elmondani, hogy tulajdonképpen mi is a te dolgod? Üdvözlök mindenkit, köszönöm a lehetőséget, hogy elmondjam, hogy ezek nem csodák, hanem természetes dolgok. Hisz semmi nem természet feletti, mert minden a természet része. Ezért minden Ez volt nekem is a csoda, ezt megtapasztalni, hogy mennyire egyszerű minden. Amit eddig lehetetlennek hittünk, ez teljesen egyszerű, teljesen másabb. Ahogy a tarókártya akasztott lapja is mutatja, hogy igazából fejjel lefelé figura mutatja, hogy ő látja helyesen a világot, hogy fejjel lefele, mert minden fel van fordítva. És ahhoz, hogy meglássuk a világot, minden másképp kell nézni. Ami bonyolultnak tűnik, rájönk, hogy egyszerű. Igen. És ez a lényege az egész tanításnak. És amikor Japánba kerültél, mert hiszen a világot bejártad, mert volt egy belső késztetés, akkor te mit éreztél ott Japánban? Nem volt bennem késztetés, tehát mindennek az ellenkezőjét fogom mondani. Az jó. Teljesen másképp. Én csináltam oda, engem érdekeltek dolgok, és túl sok dolog érdekelt. Én harcművészetet kezdtem, hogy meg tudjam védeni magam, aztán majdnem minden japán harcművészetet kipróbáltam. Emellett érdekeltek a vallások, mert furcsa volt, hogy miért van ennyi vallás, és akkor egyik se az igazi. Érdekeltek a természetgyógyászati, a májkus dolgok, a őstörténet,
mindenbe belenéztem, és sokszor mondták, hogy miért aprózom szét magam. De engem minden érdekel, tehát nem csak egy dologgal foglalkoztam, hanem minden. És a harcvészet terén kerültem ki Kanadába, a harcvész találkozóra. Ott ismerkedtem meg egy mesterrel, Elliot mesterrel, aki végül is utána segített engem a spiritás úton. Tehát ott ugye az indián sámánokkal összehozott, és végül is neki volt kapcsolata a Japánnal is, ahova 7 év múlva meghívást kap. Japánban egy furcsa dolog történt, mert igazából nem emlékszem, hogy mi történt. Tehát hozzáértek a homlokomhoz, és én kómában voltam 3 napig. Ezáltal történt olyan, hogy utána megértem az összefüggéseket, lettem hívni a dolgokat, nincs szükség a tanulásra, mert minden benne egy nagy közös tudatmezőbe, ez eddig se volt titok, de hogy onnan lehozni és működtetni, az a másik. És a másik az, hogy teljesen magyar vonatkozású, hiszen a japánok büszkék a magyarokra. Én ott tanultam meg igazából, hogy a Mu-sziget, ami a ősi tudás bölcsője, az ott terül el Japán alatt egész Jáva szigetekig. A jáviakkal most kezdek kapcsolatot építeni, mert ott is vannak magyar törzsek, tudnak magyarul, stb. Igazából a japán kapcsolat hozta ezt a lehetőséget, mert Japánban tudják kik a magyarok, amit mi nem tudunk. Mi itt pár száz éves szokást már hagyományként ünnepelünk, ott viszont 10 000 éves élő átadás működik. Ez nagyon érdekes. Az élő átadás alatt nekünk, hétköznapi embereknek mit kell érteni? Az, hogy a japánoknál úgy van, hogy a 37. császár az első japán császár, ezt tudják. Mert előtte Mu-szigeti császár volt, de és az a vérvonal még mindig élő. Tehát gyakorlatilag mondhatjuk azt, hogy most a japán uralkodó az egyetlen egy szakrális vezetője a Föld nevű bolygónak? Igen. És ők ebben nem kérkednek. És tudják, hogy ugye a hunok az első nép volt Mu-sziget őrzője. Ők hordták szét a tudást, és ezt a japánok ezt őrzik is. Míg máskor kiírtották a tudást, mindenhonnan, és ugye keresgetjük a morzsákat, a nyomokat, itt egy az egybe át tudják adni. Mert mindenből művészetet csinálnak, még a papírhajtogatásból is. Itt nekik nem kellett harcolni senkivel, meg tudták őrizni a tudást. És ezt a tudást a hegyi harcos mágusok őrzik, a jamabusik, és érdekes az összefüggés, hogy mindenütt, tehát az ősi tudást mindig gyógyító, harcos papok őrizték. Tehát hogy nincs, hogy csak imádkozok, meg csak gyógyítok, csak harcolok, egybe. És ez az ősi tudás lényege, amire ha lesz lehetőségem, akkor el fogom mondani. De most még egy pici türelmet kérek tőled, mert bevetítenénk a következő filmet, a Tanulás megtanulása, ami egy nagyon rövid film, és azt kérem szépen, hogy nagyon figyelmesen hallgassák. Beszéljünk a tanulás megtanulásáról. Azt mondják, lehetetlen mindent megtanulni. Hát igen, ha évekig magolnád ezeket az ismereteket, akkor sem tudnád teljesen. Azt mondtam, bemagolni nem lehet, és fölösleges. De ha tudatod már rá van kapcsolva a mindenség tudására, a beavatás által, akkor egyszerű. A tanulás képessége adható át beavatás által. Ez a tudatosság. Sokan mondhatják, hogy eddig is tanultam tanulni. Diplomám is van. Hát igen, mert bemagoltál egy csomó fölösleges ismeretet. Az nem tudás. Ismerem a nyugati tanítási módszereket. Talán a tudatosság az más. Teljesen. Mindent megkaptál, de neked kell működtetni. Bármit tudni akarsz, csak rá kell hangolódni, feltenni a kérdést, lehívni a tudást, információt, energiát. De vajon mennyire? Ne higgy el semmit. Ne higgy senkinek, de tesztelj le mindent a hármasság elve alapján.
Erről már beszéltem. Ha így működik, akkor gyakorold, és a tiéd lesz. Egy információ jöhet bárhonnan. Valakitől hallod, égiek sugják, vagy saját ötletként villan az agyadba. Ne kezd rögtön profitát játszani, hogy neked megsugták, mint teszik ezt sokan. Még könnyeket is írnak bizonytalan infók által. Ne higgy el semmit, de járj utána. Legfontosabb az őstörténet, ami nem azonos az érdekek szerint változtatott hivatalos történelemmel. Történelmet mindig a győztesek írják, és eltüntetnek fontos dokumentumokat, bizonyítékot, de amit több nép hagyománya, legendája támaszt alá, az megér egy próbát. Ami visszavezethető az első népig, az lehet hiteles, a többi csak kitaláció. Tehát keresd a forrást, és tudd leszedni róla a rárakódott sallangot. Ez könnyen fel lehet ismerni. Elég elvonnak hangzik, de ha megtanulsz az ősök nyelvén gondolkodni, a mágikus tudaton átszűrve érezni fogod, ha gyakorlod, ráérzel, ha nem gyakorlod, akkor meg mindegy. Ötletként is jó, hisz amit régen tudtak, az most is működtethető. A harmadik láb, hogy gyakorolni kell. Tapasztalatot szerezni. Ami nem működik, az nem is élő tudás, az csak elmélet. Ez a hármasság tesztje. Hát nagyon izgalmas ez a film is, de minden, amit az interneten találtam, ilyen kis filmet, amit Szkéta Pap Miklós tanításai vannak rajta, akkor most folytassuk a három minőséget képviselő papság. Nem lehet, hogy a pálosoknál is? Elmondhatom, hogy hol vannak ezek a Igen. titkos helyek, amik soha nem voltak titkosak. Tehát Jézus mondta, semmi nem titok a világon. A lámpást nem azért, hogy elrejtsék, hanem kitegyék a koszlopra. Amiket itt találkoztam, ugye 30 év tanulása alatt, ahol mindig zsákutcákba bonyolultam, mindig titkolták a tudást. Sehol nem tudták megmondani, sőt, amikor csinálok valamit, akkor azt mondja, hát csak ennyit tudtam átadni. Sok pénz és sok idő alatt. Közben a titok nem úgy van. Amit titkolnak, azért titkol, mert nem tudják. Igen, na akkor tehát amit titkolnak, azt nem tudják. Tehát ez az ősi bölcsesség egyik misztikus ködbe burkálják az egészet, pedig minden egyszerű. Semmi nem titok, és minden természetes. Tehát ez az alap. A másik alap, nekünk van egy ősi mondásunk, 3 a magyar igazság. És egy a ráadás az nincs? Ezt sehol nem tudták megmagyarázni, hogy mit jelent ez. Ezt Japánba kellett erre is rájönnöm. És elárulod nekünk? Mindent elárul, mert nincs titok. Tehát azt jelenti, tehát minden hármasságon alapul. Tehát a Szent Hármasság se az a hármasság, és mindent, amikor keresünk, elemzünk, valamit körbejárunk. Tehát a legfőbb gondot azt tapasztaltam, hogy az emberek valaki mond valamit, és azt elfogadja. Nem néz utána, nem nézi körbe. De mindig ezoterikus iskola is elmondja az elefánt sztorit, hogy ugye egy elefántot körbejárna, de így csak az ormáját nézi, másik a lábát nézi, másik a farkát, és utána összevitatkoznak, hiába a saját szemszögű igazuk van, de mégis nem tudják az egységet. Mi ezt elemzésnek nevezzük, amikor járjuk körbe. És ez a hármasság abba segít, mert minden a hármasságon alapul. Tehát a kamera nem 3 lábon állna, akkor felbukna. És minden, tehát egy láb nem állítás, 2 nem stabil, 3 stabil. Ez a lényeg. És ami hármasság, az biztos, hogy az jó. És bármilyen információt a hármasság jegyében nézzünk meg, akkor az valószínű, hogy jó lesz. Egyik az, hogy vissza kell menni az ősforrásig. Vissza tudunk menni Múl-szigetig. Ha csak Indiáig vagy Tibetig, vagy akár meddig, akkor ottan már torzítások jelentkeznek. És nem úgy működik a tudás, vagy direkt ráraknak plusz dolgokat, ugye, hát ugye sokáig kell tanítani, hogy sok pénz folyjon be. Tehát ez a mai oktatásnak is a lényege, közben azonnal meg lehet mindent tudni. A második az, hogy működik-e. A második láb. Ha nem működik, akkor minek róla beszélni. És mégis rengeteg ugye vallások, politikusok beszélnek valamiről, talán majd valami lesz, de semmi konkrétan nem mutatnak. És ezoterikus iskolában is csak beszélnek, hogy így a szellem, úgy a szellemről is ismerik, igazán a lélekről beszélnek. Meg hármasság, a te szellem lélek, tehát akkor már
valamit Már kihagynak. igen. Már, na. Tehát a 3-as jegyében mindent le lehet elemezni. Most elemezni vagy vezetni? Ezt ki kell elemezni, tehát ha nincs meg benne a 3-asság, akkor már nem érdemes vele foglalkozni. Ha nem tudjuk visszavezetni ősforrásig, akkor már torzítás van benne. Ha nem működik, akkor minek foglalkozni vele. Másik pedig egyszerű és logikus legyen. Józan paraszt észre érthető. Ami bonyolult, az megint azért csak, hogy megkavarják a dolgokat. Nehogy bárki megértse. Mert csak a kiválasztottaknak lehet, csak aki már sok, hogy szenvedni nem is kell a tudásért, mert nem ezért jöttünk a földre. Tehát teljesen meg van kutyulva, de megkérdez a tarókártyát, tehát az majd helyre rak mindenkit. A tarókártya 22 lapja, tehát a nagy árkánumra helyre mindenkit? Vagy, még most csak az akasztott ja, hogy az akasztott. Igen. Az tehát, egy filmeztető lap. Igen, értettem. Nem jól látjuk a világot. Akkor térjünk vissza az ősforráshoz. És térjünk vissza ahhoz, hogy vajon ezt az ősforrási tanítást a világban hány helyen ismerik, és tudják, és ugye a pálosokat megkérdezték. Ja igen, kihagytam, tehát ugye tehát mindő gyógyító, harcos szerzetesek őrzik a tudást. Tehát Japán Yamabushi, Kelt a druida, Egyiptom Horus papok, magyaroknál a fehér tártosok, a pálosrend tagjai. Ugye ők tudtak harcolni, tehát ezek nem titok. Ha nem is ismeri valaki, vagy kicsit is oda néz, nem csak imádkoztak, sőt, eleve nem keresztény rend volt, tehát csak beolvasztották oda. Tehát ők tudták az ősi tudást, és keresték igazából, mert a tártos tudást próbálták összeszedni, több-kevesebb sikerret, most ebben ne bonyolódjunk bele. Hát én azért büszke vagyok a pálos papjainkra, tehát nincs ezzel baj. Az egy más dolog, hogy a lengyel rendbe beolvadt, és ma már ez a pálos rend, nem az a pálos rend, ami a Thébai Remete Szent Pál idejében induló pálos rend volt. Nekem mindig az volt a rögeszmém, de hát ez rögeszme maradt, hogy a pálosok voltak az igazi keresztények. Most meg azt mondod, hogy igazán ehhez semmi közük, pedig én Jézus tanításait is nagyon nagyra tartom, és akkor itt megint egy kanyar, hogy az eszénusok, akik a magari törzs volt, azt most kinevezték zsidó, mit tudom én milyen rendnek, tehát a kavarás, keverés, félrevezetés, az nagyon ezért működik. nem szeretnék belemenni ilyen dolgokba, amit most nem tudnak nyíltan csinálni, meg csak elveket próbálnak összeszedni, engem az érdekel, ami elég régi és működik-e. Tehát nem a közepéről akarok elindulni, hanem akkor, amikor még nem vallás volt, hanem tudás volt. Akkor napi kapcsolat voltak a Teremtővel, nem keltek hozzá közbülső emberek, és nem imádkoztak hozzájuk, hanem megkérdezték, hogy mi újság. A párosok is elmondják, hogy amit az égben láttak, azt tapasztalták meg, csinálták meg a földön. Azt próbálták csinálni. És az emberek meg még mindig imádkoznak. Japánban van egy olyan szó, hogy ima. És ez mit jelent? Azt jelenti, hogy most. Élj a mostba. Ma, Isten a mába. Tehát a japánok magyarul beszélnek, csak mi nem tudunk magyarul. Mert itt ugye volt nyelvújtás. Hát többször is. Igen, és itt az a lényeg, hogy hallgassuk meg. Nem az kell, hogy elmondjam, hogy ne semmilyen bonyolult. Minden egyszerű, hogy tudjuk az okát, hogy hogyan. És tehát azt mondod, hogy a mostban kell élni, és bárki képes arra, hogy ezt a bizonyos információs csatornát megnyissa, és kapcsolatba kerüljön ezzel az energiával vagy erővel. Persze, hát ha csak én tudnám, akkor nem ülnék itt. De mert tudom oktatni, mert mindig az, hogy lejön egy igaz-e. Tehát a angyal üzenet, és nem álljuk el tőle, hanem megmondom, hogy nem a postás érdekel, mi az üzenet. És ha működik, akkor jöhet máskor is, akkor fogadom. És kipróbálom, hogy működik-e. Ha működik, megnézem, hogy tanítható-e. Tehát meg tudom a többieknek úgy átadni, hogy itt nézd meg, csináld, és azon meg tudja csinálni. Mert a tanítás így működik. És ha működik, akkor beveszünk az anyagba, és elkezdünk vele foglalkozni. Ráhangolódunk, táborokba gyakoroljuk, ezeket csináljuk. Ez egy működő dolog. És akkor nincs, tehát gyakorlat azért van, nem? Csak gyakorlat van, nincs elmélet.
hogy jaj, majd mennyit kell itt szenvedni, hogy eljussak valamilyen spirituális színre. Hát de a hármasság egyébe, tehát a szellemem miért függne a fizikai testemtől? Amikor ez csak egy ruha. Hát én a ruhámat nem kérdem meg, hogy hova menjek. És az emberek mégis a testi szenvedéstől próbálnak szellemi tevékenység, de azt se tudják, hogy inkább lelkiüdvöt meg miket keresnek. Tehát még azt se tudják, hogy mit akarnak. Még mindig lélekről beszélnek, még a lélek ugyanúgy a testen marad, de csak élteti. Lélek. Lélegzik. Ez élteti a testet. A szellem az a tudat. Az megy tovább. És azt tud visszajönni, ha akar, vagy ha elég okos, vagy megvásodott, akkor nem jön vissza. És ha nem jön vissza, akkor hova megy? Hát viszont segítem, hogy máshova. Mit mondanak a japánok, illetve mit mond az ősi Mu tanítás, hogyha te itt a Föld nevű bolygón a 3 dimenzióval nem akarsz jönni, akkor bárhova mehetsz a galaxisba, vagy az univerzumba? Hát igen, mivel hogy tudok személyes példát, tehát ugye az én segítőm, szellemi segítőm, az mindig mesél róla, most merre járt. Hagyj menjek már bele, de nem, most már nem engednek. Csak ugye... Volt egy nagyon érdekes mondat az egyik könyvedben. Egyébként én javaslom mindenkinek, 6 könyvet írtál, ugye? 6 könyvet, igen. Tehát én azt gondolom, hogy mindenkinek előnyére válik, ha Szkíta Pap Miklós könyvét forgatja és olvassa, és megpróbálja beleélni magát. Sárkányerő. Én arról fogadnálak, hogy hogy van ez a... Hát ez csak az egyrészt a sárkányerő. Tehát a sárkány fogalma, ugye más európainak itt a pikkes sárkányokat ismerik. Igen. A hüllőket. Igen. Keleten nincs ilyen. Tehát Dél-Amerikában is a tollaskígyóról beszélnek. Igen. Kínában, Japánban mindig pihés sárkányok vannak. Most a sárkányerő, az csak egy gyógyító erő volt, amit rajtam kipróbáltak. És akkor a sárkányokat, te azt mondtad, hogy pihés sárkányok. Hogy ezek a pihés sárkányok színükben más? Így különböztetik meg őket? Színében is lehet más, igen. Meg energiaformában tudást képviselnek. Tehát valamilyen... Tudás, ők nem ellenségek, ők a tudás birtokosai. Aha. Ezek a nágák? Is. Szerintem ne menjünk bele, mert nem az én területem. Nem tudok bizonyítani semmit. Voltam a Sárkánykirályok otthonában, de másért voltunk, tehát ott a Szelim barlangban mentünk be. És tehát te azt mondod, hogy itt a Föld nevű bolygón barlangokban még léteznek ezek a sárkányok? Nem sárkányok, én szenilekről mondtam. Azért mondtam, ne a sárkányokról beszéljünk, mert arról nem tudok most bizonyítékot hozni. Igen, akkor miről beszélünk most? De szerintem erről se beszéljünk. Húha, érdekes víz. Nem azért, mert titok, hanem azért, mert belebonyolódnánk. Tehát ezek energiaminőséget képviselnek, amivel képes egy emberi test harmóniába kerülni és meggyógyulni. Ez nem kell a sárkányerő, tehát nem kell hozzá univerzális erő, mert itt van körülöttünk is az energia. Tesla ebbe a nullpont energiával autókat mozgatott meg Chicagót. Most ugyanúgy itt van a két az energia, amit meg kell ismerni. Megint a hármasság jegyébe. Itt mindig dualitásról beszélünk, jó harcol a gonosz ellen, meg ilyen dolgokat tanulunk, ugye yin-yang, stb. És közben az van, hogy ellentétes polaritású energiák vannak, amit a harmadik fél, a tudatos elme, tudatos ember harmonizálni. És ebben a két erővel tud gyógyítani, tud harcművészetbe használni, amikor a videókon láttunk, a mindennapi életbe tudja használni, üzleti életbe tudja használni, bárbe tudja használni. Ez nem csak gyógyító energia, ez egy energia. Nincs ilyen meg olyan energia, de meg nincs jó meg rossz energia. Most energia van. A konnektorban ugye egyik pozitív, másik negatív. Akkor most a negatív az rossz energia? Hát egyik sem működik a másik nélkül.
Tehát és már ott van egyszerű és logikus, józan paraszt észreérthető dolgoknál. Ugye nem kezdjük el bonyolítani, misztikálni, hogy jaj, meg jó, meg rossz energia, meg ördög, meg sátán, vagy Isten sátán, meg nem itt vagyunk. Működik, vagy nem működik? Tudod működtetni, akkor rajta vagy azon a rezgésen, hogy te már tudatos vagy. Tehát ilyesmikről szól a dolog. mi az, amiről igazán szívesen beszélnél most? Bármiről, de az, hogy ismerjük, addig elmondtuk, hogy a hunokhoz közel van a dolognak, a hunokat hívta szkítáknak, a görög égi népnek, és itt már helyben vagyunk, tudják, hogy honnan kapták a tudást, tudják, hogy ezt a magyaroknak vissza kell adni, csak hát senki nem vállal fel, mert ugye magyarok se tudják, hogy mi közük a hunokhoz. Itt ez a gond. Hát azért egy páran dolgoznak ezen, hogy világosság gyújjon. Elméletiségon. Húha, és akkor hát gyakorlatisíknak itt vagy te, nem? Hát most vagyok itt, igen. Hát ez jó, és bírod? Ez érdekes. Tehát egyszer csak nézem, mennyi lehetőség van, jön egy ötlet, és mennyire jól működik. És régebben én is problémáztam dolgokon. Meg hogy nem sikerültek dolgok, meg ugye én is a negatív erőket erősítettem, meg problémáztam, és jaj, nem sikerül, aztán kiderül, hogy hát nem így kell, hanem megcsinálom, kész. Hát én nagyon köszönöm, hogy eljöttél. Én mindenkinek ajánlom a könyveidet, a tréningjeidet. Én nagyon remélem, hogy nagyon sokat kedvet kapnak, és most búcsúzóul, és köszönöm Miklós, hogy itt vagy, búcsúzóul nézzük meg a harcművészetről egy kis filmet, hogy lehet, hogy nem is a szemünkkel látunk, mert hiszen be van kötve a szemed, és úgy harcolsz. További szép napot kívánok Önöknek. Miklós, nagyon köszönöm, hogy eljöttél, és remélem, hogy még egyszer fogunk találkozni, vagy többször is ebben a stúdióban. Ahol hívnak, oda megyek. Köszönöm. Ennek köszönöm szépen én is. És akkor nézzék!